2020 márciusát írunk. Jött ez a hirtelen ötlet, hogy akkor gyerünk, most belevágunk a hajbeültetésbe, és akkor fölhívtam őket, időpontot kaptam nagyon gyorsan, még kedvezményt is kaptam, mert hogy Covid miatt most ilyen-olyan kedvezmény. A végeredmény az volt, hogy megcsinálták ott a beültetést, de szinte semennyi hajam nem maradt meg. Tehát tök nagy fájdalmat átéltem, nagyon rossz tapasztalatom volt ott. Nagyon sok szempontból nagyon másmilyen volt a műtét. Az egész milliója a helynek, maga a műtét is nagyon-nagyon jó volt. Olyan profi volt az érzéstelenítés, hogy én el is aludtam. Ugye március végén volt a műtét, és nyáron már egészen látszódott az eredmény. Nagyon sok pozitív hatással van ez rám, hogy újra van hajam, és visszanyertem a régi hajkoronámat.